Ez itt az Apple előző csúcskészüléke, az iPhone 16 Pro Max, melynek ma meg fogjuk nézni a specifikációit, és ezen kívül ki is fogok térni a tapasztalataimra, valamint a véleményemre. Úgyhogy meg fogjuk nézni, hogy megérte megvennem ezt a telefont. Ha ez érdekel titeket, akkor tartsatok velem. Az előlapon kapunk egy 6,9 incses Super Retina XDR OLED kijelzőt, amely LTPO technológiával rendelkezik, azaz 1 és 120 Hz között tudja variálni a frissítését. Ez a kijelző maximum 2000 nites fényerőre tud felmenni, ami egyébként általában elég, amíg nem nyár van, mert a 30 foknak köszönhetően 2 percig tudja ezt tartani, aztán leveszi annyira, hogy azt nem fogsz látni, nem kéne káromkodni. A keret az matt titánból van, a hátlap pedig matt üvegből. A titán az elég strapabíró, ugyanis egy év alatt egyetlen egy karc meg semmi se keletkezett rajta, ugyanígy a hátlapon se, úgyhogy ezeknek a strapabíróságával nem lesz probléma. A készülék súlya 227 g, úgyhogy nem érződik annyira nehéznek, a titán az ugye könnyített rajta a rozsdamentes acéllal szemben. Méretre meg nekem nem tűnik olyan túlzottan nagynak, tehát számomra a Pro meg a Pro Max is kényelmes, nem tűnik túlzottan nagy tepsinek. Színek terén pedig kapunk fekete, fehér, natur, valamint sivatag színű titánt is, nálam az utóbbi található. Hardware terén az Apple A18 Pro hajtja meg ezt a telefont, ami mindennapi használat során elegendő bőven, és játékokat is kifejezetten jól tud futtatni. Melegedni azért szeret, de nem vészesen. RAM terén 8 GB-ot kapunk, de azért 12 is elfért volna, de ne legyünk tehetetlenek, a 8 is bőven elég. Tárhely szempontjából 256, 512, valamint 1 TB tárhelyre van lehetőségünk. Nálam a 256 GB-os modell van. Csatlakoztathatóság terén Wi-Fi 7-et, valamint Bluetooth 5.3-at kapunk, az USB-C csatlakozónk pedig Type-C 3.2 Gen 2. Készülékbe rakhatunk egy fizikai SIM-et, valamint eSIM-et is. Vízállóság terén pedig IP68-as por- és vízállósággal rendelkezik, akár 6 méter mélységig 30 percen át tarthatjuk a telefont. Ezt letesztelni nem szeretném, hogyha nem probléma. Hangszórók terén egy sztereopáros kapunk, egyet lent, egyet pedig fent, úgyhogy jöhet is a hangteszt. Amint hallhattátok, a hangminőség az kifejezetten jó, akár zenét hallgatni is simán lehet rajtuk. Mikrofonok terén 4 darab stúdió minőségű mikrofont kapunk, 2 lent, 1 fent, valamint 1 hátul. Ezeknek a hangját most hallhatjátok, enyhén fúj a szél, ilyen hangot rögzítenek. Szoftver terén iOS 26-ot kapunk jelenleg a telefonon, más néven BugOS. Rengeteg hibával van tele, ezeket javítania kéne az Apple-nek, mert tényleg egy multimilliárd forintos cégről beszélünk, és tele van hibákkal a rendszer. Nézzük például azt, hogy rengetegszer, amikor megnyitom az időjárást, nem tölt be. És ezt nagyon szeretem, mert hiába zárom be és nyitom meg újra, akkor se fog betölteni. Optimalizáltság terén ugye nincsen nagyon helyén, tehát azért szeret laggolgatni, és az aksit is sokkal jobban eszi, mint az iOS 18, de azért nem annyira vészesen, még így is kibír egy napot. A telefon 7 év szoftverfrissítést kap, ami több, mint elég, a legtöbb ember valószínűleg nem fogja eddig használni, szóval így nyugodtan el is lehet majd adni a telefont. És a következő tulaj is még fog kapni jó pár szoftverfrissítést. Maga a Liquid Glass design az egyébként szerintem kifejezetten jól néz ki, de egyszerűen az, amit műveltek vele a Developer Beta 1 óta, hogy most már inkább Frosted Glassre hasonlít, az nekem nem annyira tetszik, és ugye még továbbra is elég rosszul van optimalizálva. Kapunk még itt a telefonon egy ilyen akciógombot, ezt ugye be lehet programozni bármire, nekem most a csengés és a némításon van, de be lehet állítani akár a kamerára, fordításra vagy bármire. Valamint kapunk még Apple An Intelligence-t is, ami egy nagy rakat szar, tehát most jönni fog bele elvileg a Gemini, de nem tudom ezzel, hogy mennyivel lesz jobb. Jelenleg eléggé használhatatlan, nekem ki is van kapcsolva, mert full felesleges. Egyetlen egy előnye van, hogy amikor a Sirivel beszélek,
akkor hogyha be van nyomva az Apple Intelligence, közben interaktáltok a képernyővel, viszont hogyha ki van nyomva, és Sirivel beszélés közben interaktálok, akkor kilövi a Sirit. Biometria terén 3D-s Face ID-t kapunk, ami kifejezetten gyors, és sötétben is felold, csak ne ásítsatok, ne legyen félig csukva a szemetek, és akkor működni is fog. Kamerák terén a hátlapon 3-at, az előlapon pedig 1 kamerát kapunk. A hátlapon a főkamera az egy 48 megapixeles, 24 mm-es gyújtótávval rendelkező 1/1,28 hüvelykes szenzor, amely f1.8-as rekeszértékkel Dual Pixel PDAF-fel, valamint Sensor Shift OIS-szel rendelkezik. Ez a kamera kifejezetten szép képeket lő. Én egyébként nem szoktam annyit használni, mert én az esetek 90%-ában ugye a telefotót használom, már jó ideje, de egyébként az egyik csúcsa a piacnak, hogyha a kínai gyártókat nem vesszük ide. A telefotó kameránk egy 12 megapixeles 120 mm-es gyújtótávval rendelkező, azaz 5-szörös optikai zoomra képes, 1/3,6 hüvelykes szenzor, f2.8-as rekeszértékkel, szintén Dual Pixel PDAF-fel, valamint ugye ismételten szenzormozgatásos stabilizációval. A telefotó is szintén ugyanúgy szép képeket csinál, mint a főkamera, ezzel se lesz semmi probléma. Az egyetlen egy hátránya az az, hogy nem lehet vele túl közel menni a dolgokhoz, ugyanis nagyjából 1 méter a minimum fókusztávja, tehát nem lehet vele makrózni, mint például a különböző kínai telefonokkal. Az ultraszéles kameránk egy 48 megapixeles, 13 mm-es gyújtótávolságú, 1/2,55 hüvelykes, f2.2-es rekeszértékkel rendelkező, de csak sima PDAF-fel rendelkező kamera. Az ultraszéles kamerát egyébként én nagyon ritkán használom, szóval így nincs olyan véleményem róla nagyon, de egyébként ezzel is szép képeket lehet csinálni. Makrózni se szoktam vele, de egyébként azt is jól lehet. Valamint van még ugye az előlapon a selfie kameránk, amely egy 12 megapixeles 23 mm-es gyújtótávval rendelkező 1/3,6 incses szenzor, f1.9-es rekeszértékkel, PDAF-fel, valamint optikai képstabilizátorral. A hátlapon még kapunk egy lidar szenzort is, ami ugye főként portréfotózásnál, valamint távolságmérésben a Measure App-pal hasznos. Videózás terén maximum 4K 60 fps-ben videózhatunk kameraváltással együtt, amikor ugye váltogathatunk az ultraszéles, a sima és a telefotókamerák között, illetve maximum 4K 120 fps-ben csak a főkamerával. Elől szintén maximum 4K 60 fps-ben tudunk videózni. A vakunk az egy Dual LED flash, ugye ezt lehet fókuszálni is, tehát így nagy, pici, szélesen világítson, vagy így középre fókuszálja. Ezt lehet állítani. Ez egyébként kifejezetten hasznos. Mondjuk nekem a kedvencem az az, hogy le lehet venni nagyon halványra, és így este, hogyha esetleg kéne világítani, akkor hasznos, mert nem vakulsz meg. Valamint itt van a kedvenc dolgom, a kameragomb, ami annyira hasznos, mint amennyire haszontalan. Annyira jó, hogy gyorsan megnyisd vele a kamerát, és esetleg gyorsan fotóz vele. Ennyi. Amúgy meg ott van, mint egy zavaró gomb, mert csomószor véletlen megnyomom. Az aksi az egy 4685 mAh-órás telep, nekem a kapacitása már csak 93%. Ezt maximum nagyjából 30 watttal tudjuk tölteni, azaz fél óra alatt körülbelül 50%-ra tölthető fel, és 1 óra kell ahhoz, hogy elérje a 80%-os töltöttséget. Az aksi ez kifejezetten jó, egy napot igazából kibír, bár az iOS 18-hoz képest jelentősen romlott, de még így is egészen jó. A telefonnak az ára az újonnan nagyjából 450-500 ezer forint körül mozog, használtam pedig ilyen 300 és 350 ezer körül van, ezek a 256 GB-os modellre vonatkoznak. Nos, összegezzünk. Ez a telefon a mai napig kifejezetten jó, szerintem megéri, csalódni nem fogsz vele igazából. Az aksi az kifejezetten jó, bár ugye romlott az iOS 18 óta, a teljesítménnyel azzal továbbra sincsen probléma. A szoftver ugye elfogadható, tehát még bőven van mit optimalizálni. Elvileg az iOS 27-tel erre fognak fókuszálni, de ez majd kiderül. A design az nekem nagyon bejön, sokkal jobban, mint az iPhone 17-nek, tehát ez még ilyen, szerintem rohadt jól néz ki. Nem ilyen fúj-fúj alumínium. A kamerák is kifejezetten erősek, a hangszórók is teljes mértékben jók, töltés az viszont lassú, ez nem a legjobb. Fő problémáim a telefonnal az főként a rendszerrel van, hogy az iOS az rendkívül bugos jelenleg, és egyszerűen mindennapi használat során is kifejezetten zavaró tud lenni, például ugye a nem betöltő időjárás. Aztán nemrég történt az, hogy új hátteret állítottam be,
és miközben csak beállítottam a hátteret, meg a zárolt képernyőn felhoztam a widget választót, elkezdett brutálisan felforni a telefon és akadni, mint hogyha valami 10 éves alsó kategóriás Androidot használtam volna. Úgyhogy írjátok le a véleményeteket kommentbe, hogy nektek mi a véleményetek erről a telefonról, valamint írjátok le azt is, hogy ti jelenleg milyen telefont használtok. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsetek el nyomni rá egy lájkot, valamint feliratkozni, és szeretnétek még ilyen videókat látni a jövőben, és sziasztok!